zenei világpremiér helyszíne volt a Tolnai Lovarda, ahol bemutatásra került egy régen várt mű. Termékenynek bizonyult a tolnai ifjúsági fúvózenekar és egy kortárs spanyol zeneszerző Andrés Álvarez kapcsolata, amiből egy igazi tártos született. Hát az izgalom az már igencsak nagy, ugye percek vannak hátra már csak a koncertig. A darabot körülbelül október elején, október közepe fele kaptuk meg a zeneszerzőtől, és hát ugye hétvégi próbáink vannak, főleg a nagy zenekarral, így hát körülbelül 6 vagy 7 próbánk volt erre, hogy ezt ma színpadra állítsuk. A zenekarvezető elmondta, hogy a három tételes mű első tétele a kiválasztott, a második a révület, a harmadik a rituálé címet viseli. Egyik különlegessége, hogy magyar szövegű ének is szerepelt a darabban. Gergő a magyar szöveg megtalálásában szintén közreműködött. Kettő szerepet töltött be Kolozsvári Gábor karmester is, aki a szekszárdi fúvós zenekart vezényelte, majd a táltosban a harsonát szólaltatta meg. Tulajdonképpen egy elég rutinos csapatról beszélhetünk, úgyhogy azt mondhatom, hogy viszonylag könnyen ment a betanulása. Szokatlan ugye ritmusok vannak benne, ütemmutató, azt ugye meg kellett szokjuk, de úgy gondolom, hogy azért gyorsan sikerült ezt magunkévá tenni. A mágikus mű fontos része volt az úgynevezett tátos dob. Alapvetően azt tapasztaltuk ki, hogy ilyen jó fél óra kell neki, mire bemelegszik teljesen, és akkor szól a legszebben a hangszer. A világpremiért hatalmas siker övezte, amit a közönség vastapssal ünnepelt, és a helyszínen maga a spanyol zeneszerző is részt vett, hogy személyesen hallgassa végig, miként szól a tátos a tolnai zenészek tolmácsolásában.